mai esemény az a jövőről szólt. A legtöbb nagyvállalat foglalkozik ma azzal, hogy hogyan tudja magát átalakítani, és egy kicsit rugalmasabbá, alkalmazkodóképesebbé válni ebben a világban, ahol annyira gyorsan történnek a változások minden iparágban, hogy egy hagyományos vállalat nagyon nehezen tud rá reagálni. Ma az EXO Works csapatával bemutattunk egy módszertant, ami arról szól, hogy ezt az alkalmazkodóképességet fejleszteni tudjuk a vállalatokban. At EXO, we actually looked at the fastest growing companies in the world, and we worked out what was actually shared in common between those companies, what's really different. And so we actually help other companies to implement those same attributes so that they can grow as fast. So we coach teams within our client companies to actually implement those initiatives and those attributes, because we want to help them actually grow 10 times as fast and do things 10 times better. Első körben szeretnénk megtalálni azokat az embereket a szervezetben, akik képesek új megoldásokon gondolkodni, és az ő kezükbe adunk egy módszertant, aminek segítségével ezeket az új megoldásokat ki is tudják dolgozni, és tudják validálni, gyakorlatilag igazolni a piacon, hogy erre azokra az ötletekre, amikkel ők előállnak, valódi igény van-e az ügyfél oldalon. Ez a módszertan egy 10 hetes sprintet akar egyébként. Ebben a 10 hetes sprintben 4 csapattal dolgozunk jellemzően. 2 csapat olyan innovációkon dolgozik, amik a core business-t, a megszokott üzleti folyamatokat gondolja újra, és jellemzően ezek olyan projektek, amik valamilyen reakciót adnak a külvilág változásaira. 2 csapattal pedig úgynevezett edge, vagy a végeken történő innováción dolgozunk, ami pedig arra fókuszál, hogy mintha egy startupban lennének, teljesen új és tényleg radikális megoldásokat találjanak ki, minthogyha ők egy versenytársa lennének a saját cégüknek, és próbálnák ők új belépőként felforgatni a munkáltatójuk piacát. Azt tapasztaljuk, hogy bár a módszertan alapvetően nagyvállalatokra lett kitalálva és optimalizálva, de egyre több startup találta meg ezt a módszertant, hiszen ennek segítségével globális szinten skálázható üzleti modelleket tud létrehozni és megalkotni, és tulajdonképpen ez az, amit a befektetők is keresnek. A módszertannal eddig elért sikerek alapján több nemzetközi egyetem is egyébként megkereste a közösségünket, és így történt ez a Magyarországon, úgyhogy több felsőoktatási, hazai felsőoktatási intézménnyel tárgyalunk arról, hogy egyrészt rövid ciklusú képzés keretében, néhány napos workshop formájában hogyan tudjuk ezt a módszertant és megközelítést az ő működésükbe és kurzus kínálatukba beépíteni, másrészt pedig, mivel ez egy 10 hetes folyamat, ami nagyon jól illeszkedik az egyetemi szemeszterek időzítéséhez, arról is tárgyalunk, hogy ez valamilyen egyetemi kurzus formájában megjelenjen, és így tulajdonképpen nyitottá tegyük, megnyissuk mindazon hallgatók számára, akiket érdekelnek egyrészt a technológiai megközelítések, másrésztről pedig szeretnének maguk is skálázható üzleti modelleket létrehozni. Ezzel az eseménnyel az volt a célunk, hogy megmutassuk Magyarországon is az EXO Works módszertanát, és azokat a cégeket hívtuk meg erre a rendezvényre, akiknél zajlik a digitális transformáció, foglalkoznak az agilitással, foglalkoznak azzal, hogy hogyan tudják rugalmasabbá vagy reaktívabbá tenni a szervezetüket, de szeretnének egy lépéssel tovább lépni, és tényleg alapvető kérdéseket is, hogy úgy mondjam, megkérdőjelezni és újra gondolni a cégükkel és az iparágukkal kapcsolatban.